Sziasztok! Hát hol is kezdjem? Először is, ez az EasyShot 55 utolsó videójának a magyarázat videója. Két dolog szükséges hozzá, az egyik az Elmsley count, azt megtekinthetitek itt, és a Akanio spread, az pedig itt. Miután ezeket megtanultátok, jöjjetek vissza, nézzetek meg, és elmagyarázom, hogy hogy van a videó. Tehát, először is, ugye mutatja, hogy van neki 4 királya, ez mögött található még 2 ász. Tehát a 4 király mögött 2 ász. Ezt ráfordítja a paklira, és leteszi a 2 ászt, illetve a 2 királyt az asztalra. Ugye most 2 király itt maradt, paklira ezután már nincs szükség, és 2 ász itt, illetve 2 király középen. Na most, ezután a jokerekhez nyúl, megmutatja, hogy van neki 4 jokerja. Igaziból 3 jokerja van, és a 3 joker között 2 ász. És itt Elmsley countozik egyet, tehát megmutatja, hogy van neki 4 jokerja. Ezután Akanio spread mutatja, hogy egy jokert letesz ide. Ezután megfog egy királyt, és pótolja a jokereket a királlyal. Ezt a felülről második helyre teszi be ezt a királyt. Visszafordítja a paklit, egy újabb Elmsley count, és egy újabb ilyen széthúzogatós cucc, tehát egy újabb joker, bekerül ide. Következő király, ugyanúgy felülről második hely, mutatom, újabb Elmsley count, és most le is teszi a jokereket, mert ugye helyettesítődtek a jokerek a királyok által, és az utolsó 2 lapot ide teszi. Azt gondolnák, hogy itt királyok vannak, pedig igaziból itt 1, 2, 3 és 4 ász van. Amit elfelejtettem mondani, és ezért elnézést kérek, hogy ugye miután megcsinálja az Elmsley countot, tehát így, és széthúzza a kártyákat, itt igaziból 2 kártya van, ász és joker, és 2 királyon mutatom, és akkor visszateszi, akkor az ász teszi le, nem a jokert. Ennyi.